nagypapám hozott haza egy Primo számítógépet még az egyetemről. Ő egyetemen dolgozott, és 1 kilobájt, 2 szín, ilyen rettenetes, nehezen kezelhető billentyűzet. Erre emlékszem, hogy sokszor így nyomni kellett. Nem így billentyűztél, elvileg érintős volt a billentyűzete, de erősen nyomós inkább, és pötyögtem be a basic programokat. Aztán reméltem, hogy lesz belőle valami, és sokszor elfelejtettem entert nyomni, vagy csak kurzorral tovább mentél, és írtad a 10-20 akármi sort, és nem működött. Meg hát az órákba telt, hogy utána lássál valamit. És utána jöttek a tévéjátékok. Nem is videó, tévéjátékok. Amit már, igen, az valami teljesen más szint volt ehhez képest. Nem 2 szín volt, hanem 8-16 akármennyi. Valamelyik szomszéd ismerősnél volt, és még nem a Videóton tévéjáték, hanem valami nyugati kártyás modell. És hát teljesen volt 10-15 játéka, és el voltam varázsolva, próbáltam minél többet menni hozzá. Aztán, ahogy cseperedtem, igen, akkor elmentünk Kisdobosnak, utána úttörőházba, és ott volt, igen, a úttörőként már nem is tudom, valami számítástechnikai szakkör, vagy ilyesmi. Szerintem akkor nehéz volt számítógéphez jutni, kifejezetten, sőt, még tévéjátékokat is ritkán látott az ember. És igen, külföldről lehetett leginkább hozzájutni, vagy becsempészték, vagy a valutakeretből megvették. Most már nem is emlékszem, hogy be lehetett-e hozni, vagy nem, de azt hiszem nem. És akkor próbálták valahol eldugni a kocsiban. És igen, a 80-as évek elején egyre több ismerősnek lett Commodore 64-e plusz 4-es spektrumja, úgyhogy egyre többször találkoztam számítógéppel, és egyre inkább elvarázsolt. A sulis szakkör, számítástechnikai szakkörön láttam először Commodore 64-et, plusz 4-et. Azt hiszem zömmel plusz 4-ek voltak, és 1.64, és mindenki oda akart ülni, nyilván. És később kaptam én is egyet a szüleimtől, és hát akkor nekem is kinyílt a világ, olyan dolgokat láttam, amit előtte nem. És eljutottak hozzám is tört játékok, és előtte voltak mindenféle intrók, és ezek micsodák. És akkor már néztem körbe, hogy kivel lehetne programokat csereberélni a városon belül, ismerős körbe, és így eljutottam egy olyan emberhez, aki ismert egy olyan embert, és így megtudtam, hogy ezek az intrók mit csinálnak, hogy ugye a crackek előtte hogy működik, kik csinálják meg egyáltalán, és elkezdett érdekelni ez az egész. Aztán találkoztam olyannal, aki csinál is intrót, vagy programoz legalábbis, és én meg világéletemben szerettem rajzolni, vagy kreatív lenni igazából, nem is rajz volt a fő, gyurmáztam is. És amikor a programozó barátommal, aki hát igen, később a barátom lett, majd a csapattársam, beszélgettünk, és megmutatta, hogy kell rajzolni, neki képzőművész volt apja, anyja, és na akkor valami elkapott, hogy így lehet ezzel rajzolni, így lehet rajzolni. Na ezt ki kell próbálnom. És onnan nem volt megállás igazából. Ez a barátom már belefolyt, és volt egy csapatuk is a városon belül 4 emberrel, és azt hiszem, hogy bevettek engem 5-nek, és neki már voltak városon kívüli kontaktjai, 1, 2, 3, de nem sok, és igen, onnan folytam bele az egészbe, illetve onnan lett rálátásom, hogy van ez a széna, mi így hívtuk, és sok ember kapcsolatban van egymással, csinálják a dolgaikat, mutogatják egymásnak, és megy, hogy na,
ki tud több cracket tenni valamire mondjuk, vagy kinek szebb a logója, vagy ki csinált valami programozási trükköt. És eljöttek a copy partik. Az első ilyen copy partim az vagy a komputer karácsony, vagy valami ilyesmi, a BME környékén talán, vagy a csoki valamelyikben. És ott láttam először, hogy hány ember összegyűlik, és rohangászik mindenki, hogy nem tudom, kinek megvan ez és ez a program, adjál már néhány üres lemezt, de ő nekik meg nagyon-nagyon sok van, és nem adnak senkinek, meg mit tudom, csak cserélnek. És hát az valami teljesen más világ volt. És emlékszem még, ez a 90-es évek, 89, 90, 91. Tényleg a legelső ilyen partim az még Pécset volt, ott is egy művelődési házba 8-10 ember összegyűlt, és oda jártunk. Ott kezdődött a széna igazából, ott már a pécsi volt, aki programozott, volt, aki zenét írt. Emlékszek, volt egy ilyen viccünk állandóan, hogy ott volt a főkapcsoló a falon, és akkor beléptünk a terembe, sziasztok! Mindenki nagyon szeretett minket. Szerintem a versenyről szólt minden, hogy valaki csinált valami nagyon jót, vagy legalábbis a te dolgaidnál jobbat. Az így ösztönzött, hogy na, ő ilyet tudott csinálni, én nem. Dehogy nem, én is tudom, és akkor így raktuk egymásra az egyre szebbeket, egyre jobbakat, de hát nem tanultunk sehonnan, csak egymástól. De így internet előtt nem lehetett elképzelni semmilyen kapcsolatot. A maximum az levelezés volt. Telefon is drága volt igazából fölhívni valakit, hogy te hogy csináltad ezt a kódot. Copy partik, személyesen minden. Vagy odamész, vagy lemezen elküldöd egymásnak, amit akarsz. Programot, képet, akármit, és voltak ilyen notemakerek, tehát így tudtál üzenetet írni, mondjuk azt, hogy ilyen drótos e-mail, ráteszed programként a lemezre, és ott leírod, hogy mit akarsz. Ezen is igazából. Legelőször ebben a pécsi csapatban voltam, amiben egy 5-nek bevettek, mert nem volt még grafikus. Én nem voltam még grafikus, de próbáltam az lenni. Tehát így megkaptam a programot, és akkor joystickkal így képkockánként rajzoltam minden hülyeséget. És azt hiszem, az egyik komputer karácsonyon rengeteg ember volt, több száz. És ott volt egy ilyen hír, hogy itt vannak a Faces-es srácok, minden programjuk megvan, velük kéne összehaverkodni, és összehaverkodtunk. Elkezdtünk dumálni, ugye ez karácsonykor volt, márciusban meghívtak egy országba, máshol, nem is emlékszem hol, egy másik copy partira, és ott, na jó, akkor így összeálltunk, hogy részben beléptünk, vagy csináltunk egy közös demót, 91-ben volt ez nagyjából, és utána nem akartok belépni így kompletten, és de miért ne? Tehát én nem vagyok eredeti Faces tag, hanem bevettek az elején. Itt voltak 6-8, 10, akkor már mindenki pesti. A Faces az főleg demo csapat volt, tehát nem törtünk játékokat. Zömmel csak demo, és terjesztettük mások cuccait. Tehát ha jött valami jó, az mindig egy ilyen aduász vagy ütőkártya volt. Mert ugye, ja igen, hát a Faces az még Swapper csapat is volt, mondhatni. De főleg a saját demóinkat küldözgetük külföldre. Igen, amikor a 90-es év, amikor beléptem, akkor már voltak külföldi kontaktjaink, csak néhány. És ez is így elkezdett bennem motoszkálni, hogy basszus, lehet külföldre levelezni emberekkel. És akkor már tanultam angolul, tehát így gyakorlásnak se volt rossz. És fogtam magam, mert elkészült az első demo, amiben én is benne voltam, és írtam 15 külföldinek, hogy hello, én vagyok a Copa Faces-ből, és itt az új demónk, nézd meg, és
a 15-ből 3 visszaírt. Következő alkalommal küldtem 30-nak. 5, 7, 8 visszaírt. És így rákaptam az ízére. És egyszerűen így fenomenális elképzelni azt, hogy hazaérsz suliból, és a postaládán ott van 3-4-5 csomag, hazamész, hogy mi ez, kinyitod, és vagy új játékok, vagy új demók, vagy bármi, amit egy külföldi ismerősöd csinált, vagy rajta keresztül valaki más csinált. Az internet korában elképzelhetetlen, hogy milyen flash volt, milyen élmény volt. Elég sok lemezújság volt már annak idején, és ott interjúk voltak a szénás emberekkel, és mindegyikben volt levelező rovat vagy szegmens, ahol mindenki odaírta, hogy ide és ide írjatok nekem, stamps back, a régi szöveg, vagy pedig elite only, tehát aki most kezdi a dolgokat, az ne várjon választ, mert nem fog kapni. És így lehetett egyszerűen kapcsolatot teremteni. Szóval a stamps back arról szólt, hogy írtál valakinek külföldre, és úgy adtad föl a csomagot, hogy vagy hajlakkal, vagy egy átlátszó stift ragasztóval bekented a bélyeget, és remélted, hogy majd visszaküldi, kivágva a borítékodról, és te vízzel le tudod mosni a bélyegről a pecsétet, és esetleg le tudod szedni, vagy operálni valahogy a papírról, és újra fel tudod használni. Azért ez nem működött annyira szépen és jól, tehát ez inkább szerintem csak egy jó gag volt. Voltak próbálkozások például arra, hogy nem a teljes viteldíjat teszed rá bélyegben, hanem kevesebbet, vagy akár a legkevesebbet, amit lehet. Teszem azt 1 forintosokkal, 1 forintos bélyegekkel, és remélted, hogy nem szúrja ki a postás, és elmegy, és majd a tisztelt címzet kifizeti a maradékot. De nyugaton meg annyira nem foglalkoztak vele, és nem terhelték rá a címzetre. Hát az Elite Only az Elite Only volt, tehát aki azt írta a címe alá, az általában komolyan is vette, főleg azért, mert már túl sok kontaktja volt, és a túl sok az mondjuk 60-80. És gondold el, hogy 1-2 hetente, főleg külföldön mondjuk föladsz egy csomagot, pár nap alatt ott van, és 60 emberrel csinálod ezt, az anyagi csőd. És ezért megválogatták azt, hogy kivel leveleznek, és ebbe bekerülni nem volt könnyű. Először írtam 6-8 embernek. Ha egy visszaírt, már nagyon örültem, akárki. Utána írtam 30-nak, akkor visszaírt mondjuk 4-5. És így szépen lassan össze lehet gyűjteni egy kisebb bázist, akivel tudsz levelezni. Nem visz anyagi csődbe, de terjeszted legalább a saját demoidat. Sehogy máshogy nem lehetett terjeszteni igazából. Nem, jó, voltak BBS-ek, de az a nagy gyerekek játéka volt. Egy kvázi kezdőcsapat. Mi mondjuk azt, hogy Magyarországon nem voltunk rosszak, de azért külföldi megítélésben nem voltunk jók. Legalábbis ez az én véleményem. De azért az idő során így beletanultunk a dolgokba. Tehát így néztük a külföldi példákat, és próbáltunk jobbak lenni azoknál, vagy legalább felnőni hozzájuk. Itthon is ment a nagy verseny, azért azt hozzá kell tenni. De ahogy egyre jobb lettél, úgy egyre több esélyed volt arra, hogy válaszokat kapjál, mert egyre jobb termékeid voltak, és sokan már elkezdtek minket is megkeresni. Hogy hello, így láttam, tudnátok küldeni az anyagaitokból. És persze. És ez valahogy így visszacsatolásos ösztönzéssel még jobbakra, vagy még jobb demókra, meg minden egyébre sarkaltak minket. És egy idő után eljutottunk mi is oda, én legalábbis magam részéről, hogy
Már nem kontaktoltam le új embereket, mert annyian kezdtek el nekem írni, és nekem is a végére oda kellett írni, hogy elitolni. Elitnek szerintem azt neveztük, aki jó demókat csinál, vagy jó, nem csak demókat, a Faces mondjuk utility-kről is híres volt. Tehát csináltunk tömörítőket, notemakereket, és egy csomó minden egyebet, hála Celluxnak, az egyik tagunknak. És emiatt is nagyon keresettek voltunk, ha lehet ezt mondani. És az, hogy ki elit, az igazából a saját megítélésed. Hogy érzed, hogy jó cuccokat csinál-e, vagy nem? Vagy jó srác, vagy nem? Én sok emberrel úgy is leveleztem, hogy nem csak programokat küldtünk egymásnak, hanem én az elején a számítógépes rajzolás mellett elkezdtem tussal is rajzolni lemezborítókat, és én végül erről lettem híres, vagy ismert, mondjuk inkább ezt. És volt néhány srác, akivel lemezborító hegyeket küldözgettünk egymásnak, fénymásolt A4-es papírok, bugyinak hívtuk, ugye. Ez arról szólt, hogy rajzolsz egy A4-es lapra valamit, és azt ki lehet vágni, összeragasztod, és a lemezeidet abba teszed. Egy custom cover, mondjuk így. És volt, akivel kazettákat cseréltünk, zenei kazettákat. Tehát így az elitizmus nem csak arról szólt, hogy ki milyen programozó, vagy ki mit tud neked adni, kinek mit tudsz te adni. Tehát egy jó kapcsolat legyen. És ha valaki jó fej volt, de nem jó demo csapatban volt, vagy nem voltak erős release-eik. Nekem volt nem egy barátom, akit barátomnak nevezek. Mert minden egyébben sokkal jobb viszonyban voltam. Nem számított, hogy milyen erős vagy gyengék a cuccaik. És annak ellenére azt is tovább küldtem mindenki másnak. Akik ezt csinálták, swappereknek hívták, és nekik ők voltak a széna ütőrei. Ők terjesztették az új anyagokat mindenki között. A anyagokon nevezem a toolokat, utility-ket, demókat, intrókat, vagy akár tört játékokat is. És az egész nagyon viccesen zajlott, mert ha például te Faces-es vagy, és el akarod terjeszteni a dolgaidat, de jól, tehát hogy nagyon terjedjen, akkor februárban kiküldesz egy márciusi release date-tel datált demót, és nagyjából egy hét még eljut valakinek, vagy valakihez, és ő -4 hetesen megkapja. Azt tovább tudja még küldeni, hogy -3 hetes. Most egy extrém példát mondok, mert általában egy hét volt ez nagyjából a komolyabb csapatoknál, és aki megkapja, még az is 0 naposan tudja tovább küldeni, tehát így megjelenés előtt így idézőjelben. És ez volt a nagy for. És az igazi elitek ezen dőltek el, legalábbis a demo szénán, hogy ki milyen közel van a tűzhöz. Első, vagy második, vagy harmadik körbe kapja meg az anyagokat a legjobb csapatoktól. Szerintem a swapperek nélkül nem lett volna a széna. Ennyire egyszerű. És az, hogy kinél mi landol, az is fontos tényező volt. És az egész hálózat, internet előtti, tényleg analóg hálózat, postaládából postaládába, vagy hazáig, leveleken, lemezeken, az valami fenomenális volt szerintem. És voltak úgynevezett megaszwapperek, akik 100-nál több kontakttal rendelkeztek, és akár hetente 30-50 lemezt, vagy volt, aki napi 10-15 nem is lemezt, hanem csomagot küldött ki, és ha igazán sok anyagot kapott, akkor volt, hogy 3-4-5 lemezt küldött egy csomagba. Rengeteg pénz, ha azt nézed. Nagyon sokan a megaszwapperekkel szerettek volna kapcsolatban lenni, mert ők nem nagyon válogattak, hogy kinek ír vissza, hanem ők csak arra mentek, hogy mennyiségben terjesszék. És szerintem ő nélkülük nagyon szegény lett volna a széna. Ők voltak az igazi igáslovai a szénának.
De akik meg, teszem azt, voltak programozók, és velük is nagyon jó volt kapcsolatban lenni, mert akkor tudtad, hogy mikor mi fog jönni. Előre fel tudták készülni. És ő nekik például sokkal kevesebb kontaktjuk volt, mert nem volt rá idejük. És mit tudom, akkor 30 ember. És az nagy presztízs volt, hogyha egy ilyen ember, te voltál egy a 30-ból mondjuk. Annak idején úgy nézett ki egy napom, hogy sulinak vége, hazamegyek, örülök, ha a leveles ládában van valami, megnézem, mi az, kitől jött, elolvasom a levelet mellette, megnézem, amit küldött, és utána én is próbáltam valamit csinálni. Legtöbbször így beszéltem a Faceless-esekkel, hogy van-e valami tervbe. Általában mindig volt egy következő demo. Megnéztük, vagy megdumáltuk, hogy milyen partról lenne szó, mi lehetne benne dizájnilag, és akkor így telefonon egyeztettünk, és így általában a demókon dolgoztunk. Legalábbis én, biztosan. És utána, ha jött bármi, akkor azt, ami érdemleges, vagy ami jó, vagy fontos, vagy mínusznapos, azt akkor elkezdtem lemásolni lemezekre és tovább küldeni. És utána, mivel lemezborítós voltam, főleg, ezért nekiálltam tussal rajzolgatni valamit. És utána jött a tanulás. Vagy előtte. De mindegy, mindenképp, szóval így napi szinten foglalkoztunk ezekkel. Különben nem lehetett volna semmi eredményt elérni szerintem. Mindenhol jelen volt ez az elitizmus, ha úgy veszem. Tehát mondjuk elmész egy buliba, ott összegyűltek így a haverok, akik kvázi jobb demókat csináltak, és ők ugye elkezdték trikálni egymást, meg megdumálni, hogy te basszus, hogy csináltad azt? És így emiatt akik jobbak voltak, közöttük erősebb volt a kommunikáció is, vagy több időt töltöttek egymással. És emiatt volt valamilyen fajta hierarchia szerintem, mert több megbeszélni valunk volt. De a csapattársam Clairvaux volt az ékes példája annak, hogy ilyen szinten nem voltak átjárhatatlanok ezek a szintek, mert ő meg mindenkivel beszélt, mindenkivel jóba volt, mindenki imádta, ő is mindenkit imádott. Tehát ez szerintem így vérmérséklet kérdése, hogy ki mennyire próbálta magát kasztolni. Én is mindenkivel szívesen dumáltam, mindig szívesen ismerkedtem, mert sose tudod, hogy valaki ismeretlen nem tud-e sokkal jobban csinálni valamit, mint te. Ékes példája ennek, hogy én azért így a lemezborítóimmal ilyen nemzetközi listákon elég szép eredményeket értem el. Beültem az iskolapadba, és a mellettem ülő srác jobban rajzolt. Tehát így nincsenek ilyen kasztok szerintem. Szóval kit neveztünk lémernek? Mondjuk így, hogy akik még az egész útnak a legelején vannak. Tehát eljutottak oda, ahova én is, hogy imádom a játékokat. És maximum nekik a széna annyit jelentett, hogy ott egy valami a crack előtt. És a crack az meg nekem jó játék közben, megkönnyít mindent. És nem igazán érdekelt őket, ennél tovább az egész. De neveztük lémereknek azokat is, akik a legelején voltak az útnak, mármint a saját termékek gyártásánál. És ez szerintem nem volt jó, mert mindenki elkezdte valahol. Tehát én azt azért nem szerettem. A swapperek mellett a lemezújságok is még fontosak voltak abban, hogy az egész szénai életben maradjon. Mert interjúk és levelezési címek mellett, meg nagyon sok viccelődés mellett, meg ugratás mellett toplisták is voltak benne. És ebbe bárki szavazhatott, aki a lemezújság készítő csapattal kapcsolatban volt, és úgy kaphatott szép A4-es kinyomtatott level vagy szavazólapot. És mit tudom én, a top 5 demo csapat, vagy top 10, vagy top 20, attól függ melyik újság,
mindegyiknek le lehetett írni, hogy szerinted ki az, swapperek, grafikusok, lemezborítósok, stb. 8-10-15 kategóriában. Elmondhattad, hogy szerinted kik a legjobbak abban a hónapban. Ez meg ugye attól függött, hogy épp ki mit adott ki. Igen, az egyik csapat kiadott egy nagyon bomba demót, akkor ott általában a grafikusok, programozók, azok mentek fölfele, és a swapperek is. És ez egyfajta virtuális küzdőtér volt. És ahány lemezújság, annyi szavazólap, annyi különböző eljárás, hogy kit hoznak ki a top 5-re. Általában top 10-eket adtak, vagy top 5-öt a végén. És hát ez generálta az egész versengést, szerintem. Ha nincsenek ilyen top listák, szerintem mindenki csinálja, ahogy akarja, de nem úgy. Tehát így enélkül nem lett volna semmi. Nyilván nem minden top lista volt ugyanolyan, mert egyes csapatoknál, akiknek fontosabb lemezújságjuk volt, ott még nagyobb presztízs volt ott szerepelni, felsorolva. De igen, az lett volna a legjobb, ha mindenhol te vagy felsorolva. Emlékszem, a Faces, igen, hát 91-ben léptem be, 94 fele már nagyon sok diszmakban ott voltunk a top 10-ben. Volt olyan, ahol a top 3-ban benn voltunk, így Európa szinten a legjobb demo csapat, de én sose tudtam komolyan venni mondjuk a top 3-ast, mert volt szemem, és láttam, hogy nem, szerintem nem vagyunk ott. De jól esett, maximum. Mint minden szavazás, ez se volt teljesen fekete-fehér és objektív, szerintem, mert kezdjük ott, hogy a swapperek kezébe voltak a szavazólapok legtöbbször. Mert ők voltak azok, akik a levelezést bonyolították, ők kapták meg a szavazólapot, és ritka volt az például, ha én kaptam egy szavazólapot, elmentem lefénymásolni, és fölküldtem Pestre, megvártam, míg kitöltik, visszaküldöm. Nem. Tehát legtöbbször a swapperek szavaztak, persze megvitattuk, hogy szerintünk ki a jó, meg nyilván én grafikusként ott voltam, és próbáltam mindig nagyon objektíven szavazni, hogy szerintem abban a hónapban ki érdemli meg, követve a szénán a fejleményeket. De nyilván a sok ember meg a barátaira szavazott, vagy sokkal több szavazólapot elküldött, aztán vagy beszámolták, vagy nem. Úgyhogy nem volt fekete-fehér. A demót kiadni mindenképpen partin a legjobb, mert ha egy komoly buli volt, akkor arra odafigyelt a széna, hogy ott kikkel versengenek, és ott igazi verseny volt, mint egy több száz ember előtt le van vetítve valami, és ott az ottani tömeg szavaz, az azért mindjárt más, mint ha levélen valakitől kaptál valamilyen szavazatot, és azt összeszámolják valaki, akit nem tudsz. Tehát a diszmagok ezért más kategóriába kerülnek, mint egy partis szavazat. Legalábbis csak szavazatokról beszélve. Ha jó demót akartál, vagy azt akartad, hogy híre legyen a demódnak, akkor biztos, hogy bulin adtad ki. És jó bulin, és remélted, hogy komoly csapatok lesznek ott. Mert második, harmadiknak lenni egy nagyon, nagyon jó csapat mellett szintén presztízs. Nem az a lényeg, hogy nyerjél, az, hogy ott legyél, az sokkal fontosabb. Szóval a demószéna mellett, illetve a demószéna része volt a crack csapatok jelenléte is, de én nem tudtam ezt egy kalap alá venni nagyon, mert azért teljesen más egy kijött játékot megtörni, és csak elíteni egy presztízs intrót, mint nulláról egy csapattal fölépíteni valamit, ami működik, szép, egységes. De igen, sok csapat csinálta mind a kettőt, valaki csak demo csapat volt, valaki meg csak crack csapat volt. A lemezborító rajzolás nálam akkor kezdődött, amikor Pécsett elmentem a művelődési házba.
és ott volt egy mohácsi srác, aki rettenetesen jó rajzolt tussal, és így ránéztem, elképettem, és azt mondtam, hogy 5 év múlva minimum ilyen szinten akarok én is rajzolni. És nekiálltam rajzolni. Először emlékszem, még csak montázsokat csináltam. Tehát összevagdostam újságból emberkéket, és technokollal ráragasztottam az A4-esbe egy ilyen kollásba, és az volt a borító. Utána próbáltam a számítógépes rajzban tanult dolgaimmal rajzolgatni valamit a borítóra. Majd építész suliba jártam, középiskolába, tehát volt otthon tusom. Mindig is szerettem rajzolni, úgyhogy ezt a kettőt így próbáltam összehozni, és egyre több tusrajzom lett, és nagyon sokat éjjel-nappal gyakoroltam. És azért a munkának mindig megvan az eredménye. 1-2 évvel később már nem voltak annyira rettenetesek a borítóim, és közben folyamatosan, mivel swapper voltam, el tudtam küldözgetni, jöttek vissza kritikák, amiből tanultam, vagy nem. És szépen lassan eljutottam oda, hogy pár évvel később Ausztráliából jött egy levél, hogy mindenki a te borítóidról beszél, és így én még egyet se láttam, küldenél? És akkor így gondolkoztam, hogy De ez mindig nagy munka elérni egy ilyen szintre, és őszintén szólva, ez csak így nagyon jól esett, de, mint említettem, a mellettem ülő pattársam jobban rajzolt, mint én. Ezt így a helyén kezeltem, hogy oké, ebben a kis zárt szcénába jegyzik a nevemet, de 5 méteres körzetembe tudok én jobbat mutatni, aki szerintem sokkal jobb nálam, és tehetségesebb. Szerintem a verseny tartotta életbe az egész szénát. Az, hogy és a Commodore 64, hogy egy darab számítógép korlátozott tudással 30 éve törik és reformálják ezt a tudást. Szóval így mindig újabb és újabb dolgok jönnek, hogy ezt nem hiszem el, hogy meg lehet csinálni, és minden évben ugyanaz a történet. Ha nem egy ilyen rendszerben történik az egész, szerintem akkor kicsit más is a verseny. Ahogy ugye később PC-n is így 64K, 4K, tehát így ott is szűkítették a tereket, hogy minél erősebb legyen. És én ezt abszolút vallom, hogy keretek növelik a kreativitást. Tehát most is grafikusként jön valaki, és azt mondja az ügyfél, hogy így csinálj, amit akarsz, az a legrosszabb. Ha azt mondja, hogy figyelj, el kéne írni valamit, de ezek a bajok, az a legjobb. Azt lehetne mondani, hogy a crack széna, illetve a crack trók és a tört játékok voltak a kapudrogjai a demo szénának. Tehát, és mondjuk csak a saját példámból kiindulva, egy idő után sokkal jobban érdekelt a tört játék előtt mi történés, mert sokszor sokkal jobb volt a zenéje, vagy érdekes volt a grafikája, és ebből lett az, hogy én ma grafikus vagyok. Tehát ez egy hosszú út volt, de mindenkinek ott volt lehetőségnek. Akit egy kicsit is jobban érdekelt, az, hogy ne a high score táblába bekerüljön, hanem valami többet csináljon, vagy érzett magába kreativitást. Szerintem a széna különben egy ilyen kreatív olvasztó tégely volt. Tehát ha csak azt nézzük, hogy programozók, grafikusok, zenészek, nevezhetjük a swappereket HR-nek esetleg, vagy PR-nek, vagy bármilyen hangzatos pozíciónak. Ezek mind együtt dolgoztak egy közös cél érdekében, és folyamatosan innoválták az eszközöket. Tehát ha így gondolok rá, akkor
abszolút a széna az egy ilyen önjáró rendszer volt kreatívoknak, amiből nagyon sok minden ki is jött igazából. Lettek újságírók, vagy DJ-k, vagy zenészek, vagy programozók, vagy vizuálba foglalkozó, akár ártdirektor, akár filmrendező. Külsősöknek is volt egy rálátásuk a szénára, de csak egy felületi. És akit meg jobban érdekelt, az beszippantotta, és a része lett. Tehát, mint egy vírus terjedt szintén. A csapatok közötti mozgás, meg hogy hova kerülsz be, mit csinálsz, melyik pozícióba, az, hogy volt, aki programozó volt, aztán swapper lett belőle például. Ez mind random volt. Ha elértél egy szintet, akkor téged kerestek, hogy belépnél le hozzánk. És ebből azért voltak feszültségek néha, hogy te szemét, elhagytál minket ezek miatt, meg mit tudom, de ez nem számít szerintem. Ott a csapatok találkoztak egymással, beszélgettek ki a problémákról, vagy hogy összemérték egymás készülő demopartjait. Hogy nézd meg, nekünk mi lesz, és akkor te szemét. És akkor ez leginkább a kompók előtt zajlott, és az még fölspanolt mindenkit. Mert ugye olyan nincs, hogy egy csapat oda megy egy partira, és kész van a demója. Az nem létezik szerintem. Na jó, igen, van néhány nagy, aki beküldi, és nincs jelen. Annak kész kell, hogy legyen, mert nem tud félkész demopartokkal jelentkezni, de a partik lényege pont ez volt, hogy egy ilyen közösségi élmény, és az utolsó craftot az ott a helyszínen kapta meg minden demo szerintem. Én nem voltam az a igazi, hogy mondjam, partizó mintapélda, mert én mindig a haverokkal töltöttem időt, lógtunk és hülyéskedtünk, amennyi belefért. Grafikus voltam, én nem akartam ott rajzolni, leülni, mert nem azért utazik egy ember, hogy egy monitor előtt üljön, ha csak nem kóder. De tényleg arról szólt az egész, hogy jól érezzük magunkat olyan emberekkel, akikkel csak partin találkozol szinte, és ugyanazzal foglalkoztok. És vetélytársak is vagytok. Azt hiszem, a széna nélkül ma nem az lennék, és nem azzal foglalkoznék, amivel. Mert ha azt nézem, az sarkalt arra, hogy kezdjek el kézzel rajzolni. Abból élek ma, illetve részben. Másrészt ott rajzoltam először számítógépen. Így megismertem a digitális képalkotást A-tól Z-ig. Abból is élek. Azért, mert swapper voltam, és angolul levelezgettem. Kialakult egyfajta stílusom, vagy tudom, hogy kell beszélni az emberekkel, vagy sokat gyakoroltam. Ebből újságírásig mentem. Illetve a levelezések kapcsán meg nagyon sok zenét kaptam, ami teljesen új volt, Magyarországon nem volt elérhető. Ugye nem volt akkor még internet, tehát sehogy, ha nem volt külföldi rokon, aki meglátogatott, sehogy nem jutott el zenéhez, és később DJ is lettem. Majd abból átmentem, próbálkoztam zeneírással is, aztán úgy döntöttem, hogy ez már túl sok, tehát azt félretettem, hogy így azt csinálják azok, akik sokkal jobbak nálam. Én meg koncentrálok kevesebbre, és fejlődök abban. Úgyhogy, ha azt nézem, amivel ma foglalkozom, minden abból származik. Nem tudom, a Faces talán a vége felé már ilyen 17 fős volt, és volt 3 külföldi benne. Tehát így a végére szép nagy amőba lett belőlünk, és így azért nehezebb volt kommunikálni. Már velem is kicsit nyögvenyelősebb volt, mert én Pécsről jártam föl 3-4 hetente egy ilyen összeröffenésre, ami igen, szóba kerültek a demók is, de leginkább a haverkodás volt terítéken. De minden egyes demo előtt
azért nagyon odafeszültünk, és keményen dolgoztunk, hogy jó, akkor ez a part így lesz, és akkor ide kéne egy ekkora logó, csináljátok meg, vagy 3 csináljátok, aztán a legjobb oda kerül, vagy bármi ilyesmi. Szóval így produktívak tudtunk lenni, ha arról volt szó, de szerintem ez sokkal inkább a baráti társaságról szólt. És az, hogy együtt csinálunk valamit, együtt vagyunk valamiben, és valami olyan, igen, értékelhetőt hozunk létre, ami mérhető másokkal szemben is. Így. Számomra, legalábbis én így látom, hogy ez volt a lényeg. Most egy ilyen légből kapott ötlet, de nem lehet, hogy a fiatalokba na majd én megmutatom, miatt robbant annyira a szén a tinik között. Tinik a 10 éves korban. Meg azért akkor még az ember iskolába jár, délután 2-kor szabadul, van 1-2 órája, amíg megcsinálja a leckét, és a maradék idejével azt csinál, amit akar. És ez már nem így van, amikor valaki egyetemre jár. Ott jóval leterheltebb a délután. Szerintem ezért is. A túlokat főleg azért készíti az ember, mert hiányérzete van. Tehát nincs olyan eszköz a kezedben, amire szükséged lenne. És ilyenkor erre jó egy programozó, ő varázsol egyet, teremt olyan dolgot, ami nincs. És az egész Faces-es túlhalom az innen jött, hogy igény lett volna valami, mit tudom én, nagyon sok mindent beleteszel egy demopartba, de nem fér bele a memóriába, akkor csináljunk egy crunchert. És akkor az elterjedt, mert annyira jól sikerült, vagy annyira hiánypótló volt. Ugyanúgy, mint a FaceNoter, amivel a leveleket írtuk nem papírra, hanem egy lemezre. Annak idején különben nem volt nagyon sok tool, és ami volt, az sem ilyen specifikusan, vagy ilyen célra készült, úgyhogy így szükség volt csinálni valamit. És így jött a Cruncher, vagy a FaceNote, vagy a FaceNoter, hogy hát nem volt más megoldás, kellett egy újat csinálni. És nyilván több csapat is csinált saját túlokat. Valaki csak belső használatra, valaki azt mondta, hogy vigyétek, így használjátok egészséggel. És amikor használták, akkor ott volt a csapat neve, tehát már brandelve volt, ment a híre, megint csak egy reklámkampány ötlet. A csapatok abszolút brandként működtek. Tehát így, kvázi, ha úgy vesszük, egy kis cég volt, non-profit cég, akik minél jobbak akartak lenni. De emlékszem, a lemezborítókon kívül, amilyen abszolút szuper brand volt, tehát viszonylag sokan tudtak számítógépen pixelezni logókat. Azért jóval kevesebben tudtak túlsal rajzolni. Tehát itt rögtön már egy nagy for volt az a csapat, akinek volt saját lemezborítója. Meg az a legnyilvánvalóbb, hogy mielőtt még a lemez betennéd, hogy milyen programok vannak, már megkaptad. És ugyanígy jöttek a matricák is, tehát minden csapat csinált matricákat, szlogenekkel, mindennel. És igen, betetted a lemezt, akkor a direktoriba ott volt a következő, tehát így a program listában, eszkivel, vagy bármi mással, így karakterekkel, és szintén lehetett logót teremteni. Ha elindítottad a demót, nyilván, ha más demója elindult, és teszem azt valaki más cruncher volt, akkor az ott, aki írta, megint csak. Tehát így, ahol lehetett, mindenhol. Vagy graffiti a falon. Tehát igen, mindenhol ott volt a csapat, mint egy brand. És a nagyobb csapatok próbáltak is brandet teremteni, brandet építeni maguk köré. Hát amikor már így top listákra fölkerültem, akkor nagyon sok nagyon nagy csapat, akikre én felnéztem, kontaktoltak, hogy csinálnék-e nekik is borítókat. Tehát ott éreztem, hogy na, ez fontos. Ilyen kollaborációk mindenhol voltak, és az mindenkinek előnyös, mert például, ha én rajzoltam a Fairlight-nak egy csapatot mondjak, egy borítót, akkor
híre ment, és mindenki látta, hogy én csináltam, tehát a csapatomnak is jót tett. Ez megint csak presztízs volt. Úgyhogy igen, megtiszteltetés volt jó nevű csapatoknak dolgozni, és ők megörültek, ha kaptak valamit, ami nekik tetszik. Mindenki jól járt. Engem nem zavart, hogy a normál életben nem tudják, illetve a vicc már az volt, hogy már tudták úgy, hogy valami közeli barátom elmondta másoknak, hogy mit csinálok, és hogy a szénán elértem eredményeket, és mondták, hogy tényleg így van. Igen, de mindig azt válaszoltam, hogy ja, de a szomszéd srác jobban rajzol, mint én a suliba, tehát így minden viszonyítás kérdése. Én ezt teljesen máshogy kezeltem, mint mondjuk valaki más. Nálam ez volt. Mindenki egyenértékű volt, és csak az döntött el, hogy hol vagy, hogy mit tudsz. Nem az, hogy honnan jöttél. Mi van a fejedben, vagy a kezedbe, füledbe, bármi. Grafikusként nekem egész egyszerű volt megszerezni a tudást. Ránéztem a képernyőre, egyértelmű, mi van oda rajzolva, és megpróbálok annál jobbat csinálni. Programozóként az már más. Ott szerintem egymással nagyon sokat beszélgettek, és amikor eljutottak egy olyan szintre, akkor egymás forráskódját megnézték, vagy kielemezték, hogy mi történt gépi kódba, ugye, szigorúan. És mégis egy action replay, vagy final kellett csak hozzá, és onnantól kezdve szabad volt az út. A szénának azért volt egy nyomtatott, vagy fénymásolt lenyomata is, amellett, hogy minden program terjedt a lemezeken, azt a lemez bele kellett tenni egy borítóba. Illetve, ha már postán küldünk mindent, akkor abba papír belefért. És így jöttek a diszkmagok mellé kiegészítőnek a papírmagazinok, ami még nagyobb presztízs volt nyilván, mert az limitált fénymásolat volt, nem tudtad lemásolni lemezen, tehát azt megint egy még szűkebb kör kapta meg. És a lemezborítóknál ugyanez volt, hogy nagyon kevés ember tudott rajzolni viszonylag a széna méretéhez képest, és ez egy külön szubkultúra volt talán még azon belül is. Tehát, hogy így a Gocsától van nekem egy borítóm, nekem 3, meg nekem van Ikari Talentes borítóm. Szóval így a nagy csapatok és a nagy grafikusok konstellációjában kialakult borítókat így rommá fénymásolták sokan. Ha volt valakinek, akkor te már egy ilyen szürke pacát kaptál belőle, de még annak is örültél. Tehát vagy nagyon érdekes ez, hogy van egy digitális világ, ami bit, tehát akárhányszor másolhatod, és mellett ott van az analóg lenyomata is, ami meg egy még szűkítettebb réteg, és talán ezért még nagyobb presztízse van. És lehet, hogy ezért voltam én is valahol magasabban jegyezve, mert lemezborítókat rajzoltam. Nagy csapatok kerestek meg, a végén már ugye ezekbe az újságokba is rajzoltam, ilyen egész oldalakat adtak, hogy rajzoljak valamit, akármit, nem érdekel. Úgyhogy nagyon-nagyon mókás időszak volt, és nagyon jó volt átélni. Tehát mondhatjuk különben, hogy ez a széna, a 8 bites széna fanzin világa volt. Mert igen, kb. Úgy terjedt, és ugyanaz volt a lényege.